fog szület legyen. Én meg itt vagyok a háznál. Nem is látom a rendelet. Úristen! Nem vagyok bányában. Itt vagyok a mezőn. Tudom ilyen lágacsodra. Én nem látom a neved. Én sem látom, hogy felmegyek el a kis dombra, hát ha látok valamit. Szerintem ez vagyok. Tudom, hogy mindent tudjuk. Jó, egy kicsit beszéltem. Ez nagyon értelmes dolog itt. Nem látlak. Jaj, mekkora bánya! Jó. Nézzük. Brutál. Már onnan ment arra? Igen, azt hiszem, hogy Hol? azt hiszem megyek. Nem helyes helyen. Nem helyes. Nem tudom, megnézem én akkor arra. Itt van az egyetem. Igen. Na, én is valamilyen helyen vagyok. Addig is szerintem tudnék, hogy izóbányászni. Talán még itt van. Vas! Nagyon ciki. Egy szó. Még itt vasat bányászok ezerre. Jó neked. Csak 2 vasat találtam eddig is. Hú, durván 2 vasat. Ja, már én is megpróbálok keresni. Látlak! Szia! Látod a nevem? Ó, itt ilyen közel van. Mindegy, itt találtam 2 vasat, gyere bányászni. Oké, várom. Én már is jöttem. Valaki nálam. Nálam nincs. Most elkezdtem, ha? Nem látok a nap. Vagy na, én melyik felkezdem? Itt van egy kijárat. Mert itt egy nagyon szuper bányát láttam. Nem látom a naptól. Gyere! Nem, meg olyan helyre kell mennem, nem akarok. Én sem látok valamire, hogy pont én vagyunk. Kiderült, hogy sok lesz kívülmérőre. Nincs sok, a társad nem kapott szabad. Jól van, most kérdeztem ki a parcot, hogy minden igaz. De te meg rám vacsolva? Nem. Remélem elnéz oda. Igen. Jó, mindig az ellenzéken vagy. Tudom. De nem kéne menned? De. Nem úgy értem, hanem... Mögöttem vagy? Jaj, bocs! Én nem látom egyáltalán, nem vasat. Nem vasat, nem. Jössz? Elfogyott a fák, jó? Gyere! Én kimegyek. Majd. Na, igen, most beszóltam, de majd a következő videóban. Addig is, sziasztok!